köszöntöm a debreceni kedves televíziónézőket is. Egyrészt az edző, Fodor Péter, másrészt meg ott tetszenek látni 19-es számmal Kutasi Gergőt, aki nálunk játszott, mint egy jó másfél évvel ezelőtt. Kékmezben tehát a debreceni csapat, a debreceni EKE, vagyis az Egyetemi Kosárlabda Egyesület, fehérben a mi csapatunk, a PVSK Panthers együttese, és már is Kutasi Gergelynél van a labda, tovább teszi a játékszert Kennelly, a Kutasi dob egy tripla kísérlet, és már is jöhetünk, Kelly indul, Kelly nagy lendülettel, és nincs meg az első kosár, Kutasi menti meg a labdát. Nagy lendülettel kezdenek a fiúk, bekezdenek, és ott a 2 pont, gyakorlatilag megszerzi a vezetést. Vedder, aki hát nálunk is volt próbajátékon, ugye Tamás? De nekünk nem kellett, úgy látszik. Egy-két héttel ezelőtt úgy nézett ki, hogy még nálunk folytatja a Debrecenben játszó kosárlabdázó, de hát nem így lett. Támadó faul, bizony, nagy lendülettel érkezett a 8-as számú Kennelly, és akkor majd lassan megismerkedünk a játékosokkal. Tehát annyit már tudunk, hogy 19-essel a vendégeknél, ugye Kutasi Gergely, aztán Vedels, aki ugye az előbb kosárra dobott és be is talált, ő játszik 5-ös számmal. 18-as számmal játszik, illetve 17-essel játszik Gary Wayne, közben Grebenár Pétert nézzük, Wittmannnal váltanak, Wittmann törbe, nem jut dobóhelyzethez, és Kellyhez teszi ki a labdát. Bence zárt nagyszerűen Kellynek, Kelly elveszíti a labdát. És mit ítélnek vajon a játékvezetők? Maxwell Valentino egyébként 18-assal, az imént elkezdtem tehát felsorolni a játékosokat, 17-essel Gary Wayne, aztán aki most majd a labdát játékba hozza, ő Kutasi Gergely, őt már ismerjük. A hazai csapatban Bence középen 12-essel, 5-össel Grebenár, 11-essel Kelly, 14-essel Dénes és Wittmann 7-essel. A vendégek kispadján, mint említettem, Fodor Péter, a hazaiaknál pedig Stojan Ivkovics irányítja a csapatot, és hát a játékvezetőkről is ejtsünk néhány szót. Rétek Frigyes, Szabó Gergő és Domókos Lőrinc a 3 játékvezető. Bence Zoltán első hibája, jöhet a kékmezes debreceni csapat. Fodor Péterrel, aki hát régi ismerősünk, Pécs TV-s munkatársainak is többször volt vendégként nálunk, itt volt edző is a PVSK Panthersnél. Beszélgettem, ő azt mondta, hogy tulajdonképpen 2 célja van az együttesnek, a bentmaradás. Ezzel kapcsolatosan annyit jegyzett meg, hogy összességében ebben az esztendőben mindössze egyetlen győzelmet aratott csapata. Közben egy óriási dobás megint Raiders, ugye? És ott a mi pontunk is, végre megszereztük most már az első 2 pontost, és 5-2-re vezet a Debrecen. Kutasi. Tehát visszatérve Fodor Péterhez, ugye egyrészt a bentmaradás, a Hegyvidék csapatát, a budapesti Hegyvidék csapatát győzték le, tehát ez az egy győzelmük van. Másrészt pedig, ahogy ő elmondta, itt összegyúrni egy olyan együttest, amely esetleg jövőre a biztos bennmaradásért, vagy akár a jobb helyezésért is harcol. Ne feledjük, hogy volt egy nagyon jó debreceni együttes, a Vadkakasok, amely aztán feloszlott, felbomlott különböző pénzügyi okok miatt, és most gyakorlatilag újra építkezik a debreceni férfi kosárlabdázást. Közben dobtunk mi is egyet, Grebenár Péter, és ezzel már is 4-5, tehát 1 ponttal vezet a vendég csapat. Kutasi tovább teszi, 18-assal Gary Ware, és hiába dobja be, a játékvezetők belefújtak, és Fodor Péter talán egy érzésem szerint jogosan reklamál, nem? Meg lehetett volna adni ezt a kosarat, de nem láttam igazából, hogy kosár jó, igen, megadták, akkor +1-es van Tamás, ugye? Igen. Tehát 7-4 ezzel, és a +1-es is jó. 8-4, 4 ponttal vezet a Debrecen. Kicsit váratlan nekem ez a jó kezdés, nem Akartam Tamás? is kérdezni, még mindig tartod-e az iménti mondatodat, mely szerint? Tulajdonképpen, hogyha most hű akarok lenni önmagamhoz, meg amit kimondtam ahhoz is, akkor tartom. Mert ugye ez még egy nagyon kevés idő ahhoz, hogy itt különböző következtetéseket vonjunk le. Kétségkívül lehet, hogy jó meccs lesz. Annak örülnék, ha egy jó kis rakkolós, szoros meccs lenne. Wittmann és Dénes, és lejárt a támadóidő. Ez már másodszor fordul elő velünk, úgyhogy erre jobb lesz odafigyelni a továbbiakban.
Valamit a közönség is érezhet, mert nincs zsúfolt ház, mint ahogy az lenni szokott, hanem körülbelül itt 1500-1800-on vagyunk. Lehet, hogy nem jól satszoltam, akkor elnézést kérek. Kutasi Gergő befele indul, Kutasi. Debrecenből is jöttek szurkolók, tehát elkísérték az együttest. Hoppá, egy hiba! Geri Wehr és Wittmann Krisztián senkitől sem zavartatva beszórja a 8-6, azaz 6-8. Hát itt ez egy hiba volt, igen. Úgy látszik, hogy náluk is még bebecsúszik egy egyéni hiba. És most jöhet ismét a Debrecen. Geri Wehr tovább. És fehérmezesről ment ki, mutatják a játékvezetők, tehát dobhat a Debrecen, és már is kettős csere van, mégpedig Bence Zoli helyére jön Ziegler, illetve Kellyt váltja Dragan Aleksics, és a nagy kérdésem az, hogy ugye Aleksics melyik formáját mutatja majd szerinted. Nagyon remélem, hogy 12 tripladobásból 8 jó, vagy pedig a kínlódással a harmadik negyedben dobunk egy kosarat címűt, ugye ez egy nagy kérdés majd nekünk is. Az ő játéka nagyon sokat lendíthet a csapaton, illetve hát én azt mondom, hogy a mérleg nyelve is lehet. Lejárt a támadó idő, és a játékvezetők bele is fújtak. Érdekes, hogy itt most kétszer is lejárt a támadó idő, ez két dolognak tudható be szerintem. Az egyik az, hogy mondjuk jól védekeztünk talán, a másik, hogy egy kicsit elméláztak a vendégek. Jöhet tehát Dénes teszi Wittmannhoz. Wittmann, Grebenár, Aleksics, Grebenár, és belefújnak a játékvezetők. Ráütöttek Grebenár kezére. Tamás, közben szedjük össze majd azokat a dolgokat, ami az elmúlt Albakomb meccsen úgy érzed, hogy fontos elmondani, mert arról is beszéljünk, hogy ugye mi elszenvedtük a 7 győzelem után az első vereségünket, és nincs mit szégyenkeznünk, teszem hozzá. Közben Grebenár bedobja az első büntetőjét, és ezzel egyenlő az állás. Illetve most egyenlő, elnézést, csak már időben behúzták, most van egy új villanyújság, és ezen nagyon gyorsan reagálnak a lámpák, úgy látszik. Megelőlegezték a kosarat Grebenárnak. Igen, és most egyenlő, tehát 8-8 az állás. Szóval akkor mi volt Székesfehérvárot? Véleményed szerint az egy... Igazából szerintem annyi történt, hogy játszottunk egy izgalmas meccset, melyen vereséget szenvedtünk. Majdnem végig partiban voltunk a jelenlegi első helyezettel, ugye ki lehet kapni szerintem Fehérvárot. Igen, és hát ugye annak ellenére, hogy itt nyertünk, ugyanannyival kaptunk ki, tehát 14 ponttal, azt gondolom semmi szégyenkezni való nincsen, hiszen még a rájátszás ezután következik az alapszakasz végeztével. Közben egy információ, akik néznek minket, hogy most dőlt el talán az utolsó néhány órában, hogy 3-án 18 órakor, ez egy keddi nap, Magyar Kupa mérkőzésen a Dombovár fogadja az együttes, tehát az egy hatalmas derbi lesz, mondom már előre, hogy jöhetnek szurkolni. És jöjjenek is sokan, hiszen tényleg nagy meccsre van kilátás a Dombovár ellen. Közben Tóth Norbert is bejön, ő először a mérkőzésen, illetve Kelly, de közben Weathers dobhat. Az elsőt jól beszórta, és nem is tudom, ez hányadik pontja, nézd csak meg, ez már vagy a 6. néz oda. Ugye 6 pontos, ez elég szépen teljesít ez a fiú, 8-9, és bent van a második is, tehát 8-10, azaz 10-8. Nem